Szeretettel köszöntök mindenkit. Én Gulyás Nimurányi Tímea vagyok, és nagyon szépen köszönöm én is a meghívást Krisztinek, hogy itt lehetek és bemutathatom a könyvemet ezen a csodás helyen, ebben a szép iskolában, és nagyon jó felvezetés volt itt előttem a Hasztival, és nagyon köszönöm neki ezt a programot, mert ő is az önismeretről beszél, és elmondta, hogy ő mivel foglalkozik, hogy segíti az embereket, és mennyire fontos az, hogy az önismeret útjára lépjünk. Egy ilyen turnéban vagyok most ebben az évben, egy könyvbemutató turnéban. Én messzire kerültem Miskolctól az Alföldre, és visszajárok most így, hál' Istennek. A könyvtárakban voltam eddig bemutatózni, és most a lélekébredés a címe a turnénak. A vágyott boldogság a lélek formálásával elérhetővé válik. Tehát itt is ugye a lelkünket kell formálni, hogy hozzájuthassunk az álmainkhoz és a vágyainkhoz. Semmi gond, így mindenki megérkezett, ez a jó. Jó, tehát, hogy miről lesz itt most szó, hogy ki vagyok, mivel foglalkozom. Szintén a pszichoterápiát tanultam én is, ahogy a Kriszti is, asztrológiával foglalkozom, mozgásterápiát is tanultam, természetgyógyászat keretén belül, alternatív mozgásmasszázs terápiát, és 20 éves álmom vált valóra, hogy ez miért, és ezt itt láthatjátok a kezemben, és én körbe is adom, jó, hogy nyugodtan bele lehet lapozgatni, bele lehet nézni. De miért pont most, miért pont 20 éve később valósult meg ez a könyv? Mindennek megvan a maga elrendeltetése, a maga ideje, én ezt isteni időzítésnek hívom, meg szerintem sokan is így hívják. Mindennek megvan a maga ideje. Tehát nem szabad siettetni, sokszor türelemre tanít ez minket, amit nem mindig tudunk elfogadni, de én azt mondom, hogy ha van egy álmod, és van egy vágyad, akkor küzdj érte, és menj érte, mert be fogod tudni vonzani, meg tudod valósítani. És a jövőnk, a gyermekeink jövője a mi kezünkben van. A könyv fejezeteiről részletesen hoztam információkat, hogy melyik fejezet miről szól, és a Csillaglány Akadémiáról is hozok, itt a gyerekekkel fogom összekapcsolni, mert maga ez a Csillaglány Akadémia, tehát maga ez a könyv egy tankönyvnek készült, akár már ilyen 12-13 éves gyermekeknek is már szólhat. Ahol most élek, az Alföldön, ott már elkezdődtem tárgyalások iskolákkal, hogy akár ezt oda bevinni és segíteni őket az úton, mert ugye tudjátok, hogy egy elég nehéz időszakban vagyunk most, nem véletlenül születtünk ide ebbe az időszakba, és nem véletlenül kezdünk el spirituális dolgokkal foglalkozni így vagy úgy, és ezért is nagyon jó, hogy Kriszti el tudta indítani ezt az iskolát, mert ébrednünk kell, és szükség van ránk. Az élet azért van, hogy lelkesedjünk, éljünk, merjünk változtatni, nevetni, merjünk őszinték lenni, a hiányosságainkat felvállalni. Ezt Csernus Imre mondta, nem én. Jó, és itt nagyon jó volt, és megint vissza fogok csatolni az előző előadáshoz, mert amit itt például csináltunk, ezt a szeretet folyosót, tehát ez egy csodálatos volt, és hogy úgy elfogadni egymást, és úgy elfogadni azt egymástól azt a szeretetet és a pozitív gondolatokat, csodálatos. És van egy kérdés, hogy neked mi az álmod, és akinek még megvan a papírja meg a tolla, majd nyugodtan írja fel, jó, de ezt magának, meg akár otthon is. A könyvben is van a végén egy ilyen ajándék mini céltervező, azt nyugodtan ki lehet tölteni, és meg lehet csinálni. Nagyon sokat segít az álmaink megvalósításában. Jó, itt elmondtam, hogy nagyjából mivel foglalkozom, még az asztrológia mellett a belső utazást tanulom, ez egy nagyon érdekes érzelmi utazás című tanfolyam, és a Csillagidő magazin egyik önkéntes szerkesztője és szerzője vagyok. Ott próbáljuk is összehozni a hasonszőrű spirituális embereket, és aki szeretne ott cikket írni, megjelenni, ő is tud csatlakozni hozzánk, ez teljesen karitatív. A könyvírás, ami az nagy álmom volt, az egy naplóírással kezdődött. Én minden egyes gondolatomat már 20 éve ezt leírom, és így alakult ki ez az egész, amit a kezetekbe foghattok, ez a könyvecske, és hiszek az emberi jóságban, és ezért vagyok itt, ezt vagyok hivatott erősíteni. Ugye az isteni időzítésről már szóltam, hogy semmi sincs véletlenül, és minden okkal történik, És hát mostanra értem meg arra, és a körülmények is mostanra lettek adottak ahhoz, hogy nyugodt, békés környezetben tudok maximálisan az írásra fókuszálni. Hiszen ez a feladatom elmondani, leírni, amit hallok.
És küldetésem még, hogy inspiráljak másokat az írásra is. Tehát akinek vannak ilyen vágyai, az írjon, és minden megoldható. Bár hoztam pár képet, ide, hogy kezdtem, tehát vannak ilyen dobozokból, elővettem az 1000 éves jegyzeteimet, és akkor az szét volt pakolva körülöttem. Van a könyvben leírva, hogy volt egy látomásom, azt nem nagyon akartam ezt a poént lelőni, de behoztam, hogy itt láthatjátok, hogy ott a kiskutyámmal írok, és dolgozom a könyvemen, tehát ez egy 15 éves meditációban volt körülbelül ez a látomásom, ez a képecske, és ez így megvalósult. Jó, tehát vannak ilyen visszaigazolások, és tehát minden egyes fázisa a könyvnek, ahogy elkezdtem gondolkodni rajta, ahogy kialakult, hogy így papírfecnikből ragaszgattam ezt, hogy mi lesz a fejezet, hogy lesz, ez itt minden szépen sorban jött le, és így megkaptam képekben is, és sugallatokban is, és a végén már a szerkesztés folyamata, és a kész termékmű. Minden nekem ezzel egy kézben kellett végigcsinálnom, kiadót kerestem, de nem találtam meg a megfelelőt, ezért meg kellett alkotnom a saját kiadómat. Tehát annak is utána jártam, hogy van ez, mint van ez, és járható, tehát mindent meg lehet oldani minimálisabb költségvetésből. Egy nagyon fontos Vasalbert részlet itt a Hagyaték című könyvéből, ezt minden egyes előadásomban szükséges, hogy elmondjam. Hiszel-e Istenben, fiam? Igen, hiszek. Akkor tudod, hogy Isten csak jót teremtett? Igen, tudom. Akkor azt is tudod, hogy ami rossz létezik a világban, azt mind ember teremtette. Igen, tudom. Na éppen azért, az meg, mintha nem is lenne, olyan, mintha nem is lenne. Nincs rossz. Nincs rossz. Jók vagyunk. Mindannyian. És ezt az utat kell járnunk, a fény útját. És segítenünk kell a másik embert is, hogy a fény útjára lépjen, a szeretet útjára. Csak félelem van, és félelemből cselekszünk rossz dolgokat olykor. Jött, hogy a könyv spirituális, metafizikai témákat érint, a gondolat teremtő erejéről is szól, az érzelmek hatásáról az életünkben, az intuíció fontosságáról, a belső hangról, mi az igazi belső hangunk, és mi a különbség az ego hangja között, és betekintést nyerhetünk az égi világokba, és a belső vezetőnket és az égi segítőinket meg tudjuk tapasztalni általam. És van, aminek az értékét, minőségét vagy igazságát a gyakorlati tapasztalat alapján kell megítélni. Én ezt úgy szoktam mondani, hogy a puding próbálja az evés. Tehát az önismeret útját is csak úgy tudjuk járni, hogyha gyakoroljuk és csináljuk. Jó, és ehhez járul hozzá ez az önismereti könyv, ami sok-sok gyakorlattal segít felismerésekhez juttatni. És a kérdésem, hogy téged mi motivál, mi az, ami visz téged előre az életben, mit szeretnél elérni, és hát sajnos föl kell ébrednünk olykor, hogy nem jó az irány, és letértünk a szeretet útjáról, és erre vissza kell találnunk, de mindig van visszaút. És ha tudnád, milyen csoda lakozik benned, soha nem fordulnál el önmagadtól. Segítek visszatalálni, ezt mondja Csillaglány. Ha megértjük a világ működését, egyúttal megértjük önmagunkat is, és meg is tudjuk védeni magunkat. Együtt tudunk teremteni egy szebb jövőt magunknak és a gyermekeinknek. Mikor tudjuk ezt megtenni? Itt és most. Hogyan, ha a félelem helyett a szeretetre kapcsoljuk át a tudatunkat? Egy kis számmisztika címszavakban, hogy a 2025-ös év mit hoz számunkra. Ugye, ha összeadjuk a számokat, akkor a 9-es szám, lezárások és új kezdetek, bölcsesség, teljesség, és itt a Jupiter és a Neptunusz találkozása, ez ugye 165 évente egyszer történik meg, maga a bőség, a növekedés és a spirituális ébredés. Tehát nincsenek véletlenek, nincsen véletlen, hogy most itt ülünk, hogy most ez az iskola itt létrejött Kriszti által és a családja által, tehát ébredés van, és jó az irány. Csak így címszavakban a fejezetekről, az első fejezet, ahogy láthatjátok, hogy a küldetés nevét kapta, miért vagy itt a Föld nevű bolygón, mik a céljaink, mi az, amit elindított a Csillaglányt az önismereti úton, milyen nehézségekkel kellett szembenéznie,
és akik már olvasták a könyvet, az jelezték vissza, hogy jaj, hát Timi, nem mondod, hogy ennyi minden történt veled, hát velem is az ugyanez megtörtént, és bízom abban, hogy ezzel, hogy én leírtam, valahol az ő történetüket is leírtam, és valahogy egy pici fénysugár van, hogy igen, ebből ki lehet jönni, túl lehet lépni, és fejlődni lehet belőle. Kapaszkodók az életben, ugye maga a tánc, az olvasás, az angolórák és különböző ilyen spirituális képzések nekem nagyon sokat segített, például írok a könyvben a Krisztina órái is, a hastáncórák, azokban a nehéz időszakaimban. Neked mi a kapaszkodód? Ja, és ez egy nagyon tetszik nekem, mert ezen is agyaltam, hogy miért vagyunk itt a Földön, és azért, hogy emlékezzünk, hogy kik vagyunk, és merjük felvállalni önmagunkat. Nekünk már csak emlékezni kell, hiszen minden tudás itt van bennünk. Ja. A legkilátástalanabb helyzetből is lehet kijut, ha beengedjük a szeretetet a szívünkbe. Minden a szeretetről szól. Érintjük az univerzális törvényeket. Szeretet törvénye, evolúció törvénye, a harmónia, a polaritás, áldás, ritmus, hit, szabadság, ok és okozat. Tehát nagyon sok van. A második fejezetben olyan, hogy ismerd meg önmagad, és a tudatos önvizsgálat fontossága, hogy mennyire fontos az önismereti út, és hogy milyen emberré szeretnél válni, milyen embernek tartod magad. Itt említést teszek az empatákról, lehet, hogy sokszor érzed, érzékeny vagy, és történik veled olyan dolog, hogy boldogan kelsz fel, de egyszer csak valamilyen negatív érzések és gondolatok elöntenek, és nem tudod, hogy mitől van ez. És ez sokszor megtörténik, akkor arra már oda kell figyelni, tehát az empata lét az egy ilyen nagyon-nagyon full szenzitív, érzékeny lét. A meditáció fontosságáról is van szó, testmozgással a tudatosodás felé, és az emberi test láthatatlan részeiről is, aura csakrák, tudatszintekről, tehát nagyon-nagyon sok mindent érint ez a könyv. A harmadik fejezetben azt a címet kapta, hogy találj rá belső iránytűdre. Tehát ez egy nagyon jó rész, hogy találod meg a középpontodat. És itt leírom, hogy én, a csillaglány, hogy találta meg, hogy a helyes útra térjen, és hogy a céljait végre már meg tudja élni. És van egy ilyen kis meditáció is elrejtve a könyvbe, amit otthon tudsz majd gyakorolni, alkalmazni. Van egy írónk a Csillagidő magazinban, a Medek Tamás, egy spirituális író, és ő is írta ezt így tőlem függetlenül, hogy a legjobb iránytű a lelkünk maga a belső hangjával. Tehát minden mindennel összefügg. Negyedik fejezetben az égi és földi segítőkről van szó. Az angyalok Isten legtisztább gondolatai, amelyek az igazság és a szeretet szárnyán szállnak. Szerintem ettől csodálatosabb megfogalmazás nem is kell. Azokat fogom hozni, azokat a földi segítőimet is, akik segítettek az úton, tehát húsvér emberek, és nem csak a láthatatlan segítőkről van szó. Az 5. fejezet a tüköreffektus, vigyázz, mit gondolsz, ez a téveszmék világa. Itt nagyon fontos a tiszta tudat, hogy mivel töltjük meg, milyen gondolatokkal a tudatunkat, és akkor nem fognak tudni megtéveszteni bennünket, és a gondolat teremtő erejéről is van szó, amit nagyon jó, hogyha nagyon helyesen tudunk használni. Az ébredés nem mindig kellemes az egyénnek, kilépni az illúzióink világából elsőre félelmetes lehet, de ki fél bennünk? Hát az ego. Jó, a lelkünk az nem fél. Az ego minden ellen harcol, a változás ellen, az új dolgok ellen. A 6. fejezet utazás az érzések világába. Itt írok a belső utazás módszeréről, ez egy nagyon érdekes dolog. A 7. fejezetben behozom a hálát, hálában létezni itt és most. Még egy titok, ami a fejlődésünk útjában nagyon sokat tud segíteni. Nagyon fontos, hogy kitartóak legyünk a céljaink elérése érdekében, mert nagyon könnyen vissza lehet esni a téveszmék és az érzelmek csalfa világába. 8. fejezet, ne menj bele a játszmába, határaid meghúzása. Itt az emberi játszmákról lesz szó, hogy miket játszunk egymással. Csillaglány is milyen játszmákba esett bele, olykor tudatlanul, legtöbbször tudatlanul játsszuk ezeket a játszmákat, de nagyon jó fölismeréseket tud hozni.
Nagyon vigyázz vele, hogy mit és mennyit tolerálsz, ugyanis ezzel tanítod meg másoknak azt, hogy hogyan viselkedhetnek veled. A szeretet nem arról szól, hogy mindenünket odaadjuk, és megalázkodunk a másiknak. A bátorság nem azt jelenti, hogy nincs bennünk félelem, hanem azt, hogy nem hagyjuk, hogy megbénítson bennünket. Bármihez, amit megtehetsz, vagy megálmodsz, fogj hozzá. A merészségben zsenialitás, erő és varázslat rejlik. A 9. fejezetben a titkos összetevőről van szó, ami nem más, mint a megbocsátás és az önzetlen szolgálat. És itt is a tánc szeretetét és pozitív hatását a lélekre. Ezt itt behoztam, tanítómestereimről írok, hogy kik voltak az én mestereim, és milyen önzetlen segítségeket tudunk nyújtani egymásnak. Tehát, hogyha már elérünk egy bizonyos tudati szintet, vagy tudatossági szintet, felébredünk önmagunkban, akkor már nem csak magunk miatt fogunk dolgozni, hanem mások miatt is tesszük a dolgunkat. A 10. fejezet pedig a hogyan szeressem önmagam, és ezt is hallottuk az előző előadásban, hogy az önszeretet az mennyire fontos. Önzőség vagy egoizmus, hol van a határ, az önvizsgálat fontossága, az érintés ereje, ezt meg is tapasztalhattuk itt most, köszönjük szépen, és a mágikus tükörgyakorlat. Van egy ilyen mondás, ezt biztos hallottátok, hogy ami nem tetszik bennem, azt javíts ki magadban. Én helyette azt mondanám, hogy legyünk pozitív tükrei egymásnak. Ne kelljen kijavítani a másikat, hanem én mutassam meg azt, amit te szeretnél látni, mondjuk önmagadban. De mi van akkor, hogyha a másik erekítene? Nekünk akkor is a szeretetet kell árasztani felé, és előbb vagy utóbb el fogja érni az energia. Egyik nap utaztam a buszon, ugye vidékre költöztem, imádom, mert az Alföldön vagyok, és tényleg csak kinézel, csak a pusztát látod, és sokan kérdezik, hogy nem hiányoznak a hegyek. Hát mondom, de engem a puszta nyugtat meg. Akkor jött egy ilyen tanítás, hogy bántással nem szabad bántással válaszolnom. Tehát ha engem bántanak, nem szabad visszabántanom, hanem szeretettel kell válaszolni rá. Mert abban az emberben már annyi bántás van, és annyi sérelem, és ő ugye még nem tudta ezt letenni, és nem tudta megbocsájtani. És nekem csak a szeretetemet kell árasztani felé. Sokszor nem könnyű, főleg a helyzetben vagyunk, ott lehet, hogy egymásnak is ugraná a két ember, de ott uralkodnunk kell magunkon, és átlátni a játszmákon. És felnőtt akkor leszel, ha a sorsodért nem a körülményeidet okolod, hanem önmagadat. Ez Müller Péter. 11. fejezet, sorsfeladatod megtalálása. Itt jön be egy picit már az asztrológia, itt a hivatásunkat meg tudjuk nézni az asztrológiai képletünk által, hogy mire is teremtettünk, miért is születtünk ide erre a földre. Van szó itt a reinkarnációról, előző életekről, reinkarnációs utaztatásról, és magáról, a karmáról, az okokozatról. Mint testnek a víz, olyan a léleknek a cél. Tehát mindig fontos, hogy legyen célunk. Még ha egy icipicike is, hogy nem tudom, holnap felkelek és tornázok, tornával kezdem a napot, de akkor is legyen célunk. 12. fejezet pedig a végső küldetés, a sárkányerőt felébresztése. Aki nem tud hinni, az vár, aki hisz valamiben, az indul. Jó? Én arra biztatlak titeket, hogy induljatok el, ne várjatok. Itt van egy nagyon érdekes, itt megint az összefogás, hogy az emberiségnek közösen van egy kollektív karmája, és nem csak egyéni szinten kell dolgoznunk önmagunkon és az élettervünkön, hanem globálisan a közös tervünkért, a világbéke megteremtéséért. Mindannyian felelősek vagyunk. Érte? És az erő, hogy hiszel önmagadban, ez a kulcs, mely megváltoztatja a sorsot. És ezt kell fejlesztenünk nekünk, az önbizalmunkat, a hitünket önmagunkban. És egy Petőfi Sándor, így maradjunk az Alföldnél, de a beszéd bármilyen szép, csak beszéd és nem tett. És még egy fontos kis üzenet, van egy ima, amit minden embernek ismernie kellene, a szöveg egyszerű, hiszek magamban. És nem adom fel, ezt én még így hozzátenném. A könyvben van egy ilyen mini tervező munkafüzet, ezt ilyen ajándékként tettem be, és nagyon fontos, hogy minden egyes célodat, amikor leírod, adj hozzá egy határidőt.
Működik. Nagyon jó. Nekem ez nagyon sokat segített, nem is tudom milyen motivációs előadáson hallottam, meg könyvben is olvastam, és azóta alkalmazom. És itt még, hogy az olvasás fontossága, ugye szintén az olvasás tágítja a tudatot, fejleszti a képzelőerőt, a kreativitást, és még számtalan pozitív hatása van. És ugye a feladatunk a tudatosodás, hogy minél tudatosabban tudjunk figyelni önmagunkra, a környezetünkre, egymásra. És a Csillaglány Akadémia, ami ugye kialakulóban van, ez szintén felnőtteknek is szólhat, de első célom, hogy iskolákba elvinni, és a gyerekeknek segíteni, mert most ott is nagyon sok-sok problémás dolgot lehet hallani. Nem szeretném ezeket részletezni. Az ember nagyon keveset köszönhet annak, ami vele született, sokkal inkább azzá válik, amivé saját magát fejleszti. Tehát ezek mind-mind olyan visszaigazolások, hogy igenis fontos önmagunkkal foglalkozni, fontos tréningelni magunkat, táplálni a lelkünket, a szellemünket, nem csak a testünket finomságokkal, ugye, hogy a bikák is szeretik a földjegy, ahogy kérdezted, én bika vagyok, igen. Talán az utazás nem arról szól, hogy bármivé váljunk, talán arról szól, hogy levetkőzzük mindazt, ami nem igazán vagyunk, hogy azzá válhassunk, akiknek eleve szántak minket. És amint meghozod a döntést, az univerzum támogatni fog mindenben. És ez a kedvencem, hogy világszerte terjed egy új változat, az úgynevezett ébredés. És remélem elkapjátok ti is, és sokan. Ez a célunk is. Nem könnyű feladat ébreszteni a másik embert, nem csak ilyen spirituális szinten, tehát menjünk egészen a kapcsolati szintekig, ez a párkapcsolat az egyik legjobb szerintem, ilyen ébresztő, vagy a szülő-gyermek kapcsolata, igaz? Mindez ilyen tanító jellegű, és én ennyit szerettem volna így ledarálni gyorsan. Kicsit megcsúsztunk. Igen, de a kérdést, amit ugye föltettem az elején, hogy neked mi az álmod, ezen kérlek, hogy otthon, ha hazamentek, majd néha így gondolkozzatok el rajta, és nyugodtan akár írjátok is le. Jó? És adjatok neki határidőt, mert ezzel tudtok nagyon sokat tenni. És köszönöm szépen. Hoztam egy kis ajándékot mindenkinek. Hagyj adjam már körbe, jó? És választatok egyet. Jó?